Az időszaki kiállítás betekintést nyújt a magyar második hadsereg katonáinak 7 évtizeddel ezelőtti tevékenységébe, a Tatabányától mintegy 2000 kilométerre vívott harcaik során. Igyekeztünk a hadsereg történetét bemutatni és képeket felvillantani belőle, külön kitérve a tatabányaiakra, ugye családi vonatkozású tárgyak, levelek, dokumentumok, személyazonosító jegy, ugye az a közkeletű néven dögcédulának hívják, de ez ugye kegyeletsértő megnevezés, úgyhogy használathoz kerülendő fényképek. Igyekeztünk a tatabányai hűsorlatokról és eltűntekről külön jó néhány dolgot kitenni, ugye velük kapcsolatos leveleket és fényképeket is. Egyébként jó magam is, nagyon régóta kutatom a második hadsereg történetét, 8 évvel ezelőtt egy monográfiát is írtam a témába, és 2 évvel ezelőtt voltam is személyesen a Donkanyarba. A Magyar Televízióval egy dokumentumfilmet is csináltunk, egy órás dokumentumfilmet, tehát az ott készült fényképeimből is ki tettünk néhányat. A tatabányai levéltár igazgatója szerint, aki egyébként történelmünke fontos eseményének egyik elismert hazai szaktekintéje, meglehetősen nehéz pontos számot mondani arról, hogy hány tatabányai katona vett részt a harcokban. Ezt nagyon nehéz megmondani, de a veszteségekkel kapcsolatban több mint 70 főt találtam már, aki tatabányai, az ötkösségből származó és hősre állhat, hogy eltűnt. Feltétlenül ugye itt több száz főről beszélhetünk, tehát 200 fő fölötti tatabányai katona. Voltak ugye a területi kiegészítés miatt olyan gyalogezredek és gyalogzászlóaljak, ahol nagyon sok tatabányai volt, de szétszórva hadsereg közvetlen alakulatokban is voltak tatabányaiak, tehát volt például Hort István kormányzóhelyettes, aki vadászpilotaként volt a hadműterületen, az ő szerelői között is volt egy tatabányai bányász fiatal, akit találtam. Az akkori áldozatok mai felkutatása meglehetősen bonyolult feladat. A nyilvántartásokkal kapcsolatos problémák, ugye itt a közigazgatási iratokban nagyon nehéz kutatni, mert az eltűntek jelentős részét nem nyilvánították holtá, tehát nincs erről a közigazgatási adat, ugyanúgy szerepel a születésanyagkönyvben, mintha máig élne. Katonai források azok, amelyek pontosabbak, és én azokban igyekszem kutatni a tatabányaiaknak a nyomát. Egyébként ezt ugye az első világháború után a hősi halottakat központilag is gyűjtötték, és nagyjából megállapították minden településnél. Ez a második világháborút követően sajnos elmaradt. A kiállítás, mely évvégéig látható a Felsőgallai Szolgáltatóházban, nem csak szakembereknek nyújt ismereteket erről a korszakról.